álmom volt, hogy egyszer balerina legyek. Felméri Lilit 2 éve a legjobb női balettáncosnak választották egy svájci világversenyen, és ösztöndíjat nyert a világ egyik legnevesebb balettiskolájába. Az Angol Királyi Balettiskolában tanulhattam. Idén végzett a Táncművészeti Főiskolán, és rögtön címszerepben debütált az Operaház Rómeó és Júlia előadásán. Felejthetetlen élmény az, hogy az ember 18 évesen eltáncolhatja Júliát. Olyan adottságai vannak, ami ritka. Olyan lábfej, olyan kultúrát mozgás, ami kiemeli a többiek közül. Felméri Lilit tehetségének köszönhetően azon kevesek közé tartozik, akik rögtön az iskola után szerződést kaptak a Magyar Állami Operaháztól. Nagyon örülök, hogy valóra válthatom az álmaimat.